Kedves testvéreim, az a szent ige, amelynek alapján Isten szent lelkének segítségből hívásától bizonyságot szeretnék tenni előttetek írva található már felolvasott ige szakaszban. A Mózes első könyvének 31. részéből olvasom az igét, és ebből a kiragadott versekből, és annak alapján bizonyságot teszek. Amikor Lábán elment juhait nyírni, Ráhel ellopta apja házi bálványát. Ha már minden áron el akartál menni, mivel nagyon kívánkoztál apád házába, miért loptad el a háziistenemet? Jákob erre így felelt Lábánnak. Mert féltem, és azt gondoltam, hogy elveszett tőlem erőszakkal leánéda. De akinél megtalálod a háziistenedet, az ne maradjon életben. Eddig Isten az ég. Kedves testvérek, ime egy tipikus ószövetségi történet, amely ugyanúgy átültethető a mai viszonyokra is, hiszen az ember a bűnbeesés óta egyetlen egy cikányi sem változott az ő természetében, mert az ő gondolatainak és az ő cselekedeteinek minden dolga gonosz. Tudjuk nagyon jól, aki kis buddhilolvasó emberek vagyunk, hogy Jákobnak miért kellett elmennie onnan a családi háztól, hiszen becsapta az ő fivérét, elhozta tőle az ő első szülöttségi jogát, elhozta az apjának az áldását, és nem csak azért kellett elmennie más vidékre, hogy ő feleséget szerezzen magának, hanem az ő bátyának haragja elől is. Ismerjük a történetet, sőt, Jákobnak már a neve is magyarra fordítva azt jelenti, hogy csaló. És akik az előző napokban olvastuk ezeket a történeteket, meglepve láttuk azt, hogy hogyan csalják meg a csalót. Hogyan csapta be az ő apósa Lábán őt, hogyan csempészte be titokban az ő szerelmese Ráhel helyett Leát az ő sátrába, Nász éjszakáján, és ugyanakkor hozzá a feleségét kellett. Tehát, ugye, hogy nem változnak az idők. Esetben az idők sem változnak, és az emberek sem változnak, mert a csalás a génjeiben van az embernek. És ugyanúgy cselekszik ma is az ember, mint ahogy ezelőtt évezredek előtte cselekedett Jákob is. Most is próbál mindenképpen ügyeskedni, manipulálni. Azonban látjuk nagyon jól, hogy mintha látszólag még Isten is a csaló segítené. Persze ez nem így van egészen. Hogy ez látszólag így van, ez azért van, mert a Bibliából tudjuk, hogy Ábrahámnak és Izsáknak Isten ígéretet tett, hogy nagy nemzetté teszi. Tehát
az ő ígéreteit minden áron be fogja teljesíteni, akkor is, kedves testvérek, hogyha ezeket gyarló bűnös embereket használ fel, hogy úgy mondjam, csalókat használ fel, mert Isten dolgait, Isten útjait, Isten embereit, Isten cselekedeteit nem lehet megállítani. Mert ő véghez viszi, amit megígért. Tehát Jákobnak nagy népé kellett lennie. És éppen ezért, akkor, amikor letelt a 20 esztendő, amelyet szolgált, a 20 esztendői, a 14 évig szolgált az ő két feleségéért, az ő apósának, és 6 esztendői szolgált azért, amit vagyon szerzett ott nála. Tehát nem ingyen vitt el, amit elvitt onnan. És mégis titokba is ottba kellett elmenekülnie. Egy dolog volt, amivel Jákob sem számolt. Az, hogy az ő szeretett felesége, az lopni fog. Mégpedig nem is akarnak. Egy pálványt lopott el. Ilyen borzasztó dolog, testvérek, hogy azoknak a választott embereknek, az ő szeretteik is, sokszor a bálvány imádók közül kerülnek. És Isten megengedi mindezeket a dolgokat. Mert Isten mindenható és örök szeretet. És Ráhel elvitte az apja házi bálványát azért, hogy ott is ahhoz imádkozzon, vagy ahova megy az ő új hazájába. Kézzel csinál Isten, azt gondolja, hogy segíteni tud rajta. Most is ugyanígy megvannak a mai kor Ráheljeinek, Jákobjainak a házi bálványai. Milyen divatossá vált mai korunkban különböző amuletteknek a viselése. És lehet, hogy egy megbotránkoztató dolgot mondok, de nagyon sok ember nyakába ott függ, nyakláncon a kereszt. Azt gondolják az emberek, hogy majd az amulett az meg fogja menteni őt a bajba. Sőt, még a rosszabb dolog az, hogy azt gondolják, hogy az majd a párhozattól is meg fogja menteni, ami ott van a nyakában. Na de, vannak minélkül más kézzel csinált házi bálványaink is. Amikhez jobban ragaszkodunk, még sokszor a vagyonunknál is, az életünknél is. Ilyen dolgok, mint például a nagyház, amelyre egész egészségünket feláldoztuk, hogy felépüljön, vagy ilyenek a Márkás útunk, és sorolhatnám tovább, mi minden még, amelyek bálványaink lehetnek minélkül, ami miatt, mert meg kellett keresni a rávalót, elhagyagoltuk az Isten igéjének a hallgatását, védkeztünk a 10 parancsolat ellen, mert ugyebár azok a nagy házak hogyan épülhettek fel, hanem másképp, mint vasárnap és szombaton, amikor munkahelyhol voltak az emberek. És mit mond az Isten igéje? Mit ér az embernek, ha az egész világot megnyeri is, a lelkében pedig párt van. És természetes dolog, hogy nem csak ők vannak a párt, akik ezt névelik, hanem azok is, akik látták mindezeket, hogy hogyan cselekedtek a szüleik, mert ugye bár a gyermekek nagyon figyelmesek mindenre, és hát majd hasonló.
hasonlóképpen fognak cselekedni, hogyha ők felnőnek. Mert minden, ami pontosan az Isten dolgainál, a lelkünk épülésénél az, minélkünk házi bálványa. Ahogyha tudta volna Jákob, hogy mit mondott az ő apósának, akkor, amikor azt mondotta, hogy ha akinél megtalálod a te istenedet, házistenedet, annak meg kell halnia, bizony nem mondta volna. De ő sem tudta, hogy az ő felesége ellopta a házistenet. Ilyen hamar, mondjuk mi ítéletet, elhamarkodott a ismerjük a Dávid történetét, akkor, amikor bűnbe került a Becsabéval, és Nátán próféta hozzáment, hogy megintse, és elmondotta a szegény embernek és az ő báránykájának a történetét, hogy hogyan lopta el a gazdag ember. Dávid is hirtelen kimondta az ítéletet, hogy annak az embernek meg kell halnia. Nem az ő feleségére, hanem saját magára mondta ki a halálos ítéletet. Amikor azt mondott a Nátán próféta, hogy te vagy az az ember. Kedves testvérek, milyen jó volna, hogyha amikor vádol bennünket az Isten igéje egy-egy ige hallgatás alkalmával, akkor nem azt gondolnánk, hogy de jó volna, hogyha itt volna az én férjem, vagy az én feleségem, vagy az én szomszédom, vagy akárki, akire gondolunk, hogyha hallaná, hanem azt hallanánk ki bennőle, hogy te vagy az az ember. És milyen jó dolog az is, kedves testvérek, hogy Isten nem engedte meg azt, hogy Ráhel, a szeretett feleség, hogy meghalljon, még ekkor legalább is. Csalással rejtette el ő is a házi bálványt. Tehát, ugye, hogy magunkra ismerhetünk ezekben a dolgunkban? Mindenkinek van-e rejtegetni való dolgai? Kedves testvérek, szeretnénk-e, hogyha Isten háztűz nézőben jönne hozzánk, és azt mondaná, most hadd nézzek bele minden dolgaitba. Mi van itt, ami nem igaz szerzemény, ami hamis, bálványos, hamis Isten, ami nem kedves én előttem, ami fontosabb én tőlem is. Ő nem járna úgy, mint ahogy Lábán, hogy nem találta meg, mert ő előre nem lehetne elrejteni a rejtegetni valónkat sem. Mert Isten mindent lát és mindent tud. És milyen jó, hogy mi nékünk sem kell meghalni, ami csalásaink, ami vétkeink, ami bűneink miatt. De nem azért, mert mi megérdemeljük azt, hogy életben maradjunk, hogy kegyelmet érdemeljünk, hanem azért, mert valaki magára vállalta, ami bűneinek a büntetését. És aki nem akarja, hogy elveszten egyetlen egy ember is, hanem örök életre legyen, magára vállalta a bűnei büntetését. Igazat mondott Jákob, amikor azt mondta, hogy annak meg kell halnia. És az meghalt. Az meghalt, mert a Ráhel csalását is magára vette. Az Ószövetség népénél bűnért való áldozatként egy tiszta, teplőtelen bárányt kellett megölni, véres áldozatként. Vérét kellett bontania. És így Isten megengedte őket. Bűnért áldozat nélkül nincs bűnbocsánat. Ezt mondja
ezért volt szükség arra, hogy elküldje az egyszülött fiát, Isten bárányát elküldje ebbe a világba, hogy minden ember csalását magára vegye. Minden ember bűnét. És meghalljon a mi bűneinket. Ráhel, ő nem keltett másképpen, hiszen ott az ő apja házában nem a Jákob istene volt az Úr ezek szerint, Arám földön rakott lábán, hiába rokona volt Izsáknak, mégsem az egy igaz Isten a Jávét imádta, hanem házi bálványokat imádott. És éppen ezért az ő gyermekei sem tehettek másképpen. Tehát amit lát a gyermek otthon, amit hall, amit tanítanak a szülők neki, azt fogja magával vinni az életbe. És milyen teherként nehezedik ez a mai kereszténységre, hogy az elmúlt időszakokban két generáció felnőtt, és nem azt látták a szülői háznál, hogy az ő szüleik akkor, amikor felkelnek, imádsággal és igeolvasással kezdik a napot, és azzal fejezik be, és nem azt látták a gyermekek és az unokáink, hogy amikor szól a harang szavakor, elkészülünk, és nem azt mondjuk a gyermeknek, hogy te pedig menjél az Isten tiszteletre, vagy menjél gyermek Isten tiszteletre, vagy Biblia órára, vagy hittarra, hanem ahogy még az én szüleim is tették, hogy gyerünk az Isten házába. És épp ezért csak magunkat okolhatjuk azért, hogy oda jutottak a mai generáció, ahol vannak. Hogy nem az Isten imádata, nem a zsoltár éneklés fontos az ő számukra, nem a dicsérő Isten magasztaló ének, hanem több száz decibellel hangzik ki az otthonokból, a lagzilajcsi és a különböző nótáknak a szövege, trávár nótáknak a szövege. Ó, milyen kevés lakat, ahonnan zsoltár éneklés hangzik ki mostanában. Miért? Mert ott vannak a házistenek, a házi bálványok. Mennyi ideig kellett dolgozni annak a szülőnek, hogy annak a gyermeknek egy hifi tornya legyen. Még pedig nem is akármilyen. Márkás hifi torny. Mert a mai gyermekek nem elég ügyesnek meg egyszerű dolgokkal, olcsóbb dolgokkal nem. Követelőzni tudnak. Hiszen mit láttak? Az, hogy mi is csak követelni tudunk az Istentől. Olyan természetesnek tartjuk az kedves testvérek, hogy van egészségünk, erőnk a munka végzéséhez. Természetesnek tartjuk azt, hogy még tiszta a levegőnk, és még tudunk tiszta ivóvizet inni. Hányszor jutott már eszünkbe az, hogy mindezekért hálát kell adni Istennek. Hogy csak az Úrnak nagy kegyelme, hogy még nincsen végünk. Hiszen már emberi értelemmel gondolkozva, már ennek a világnak teljesen tönkre kellett volna mennie, amennyi sok gonoszságot követett el ez az emberiség. Isten ellen, és önmaga ellen is. Hiszen milyen dolgok vannak az ember életében, amelyekkel önmagát mérgezi, és nem tudja elhagyni. Ilyenek többek között, aminek én is rabja voltam régebben, a cigaretta.
Orvosilag ki van mutatva, hogy a tüdőráknak, gyomorráknak okozója a nikotin. De azt nem lehet abba hagyni, hiszen a test követelőzik. A kívánság ott van. Nem lehet abba hagyni, még akkor sem, hogyha rámegy a földi életen. Vagy az alkohol. Vagy a fiataloknál a drogoknak a fogyasztása. Ugye, hogy itt vannak a házi istenek, amelyik követelőznek, amely akkor is fontosabb, hogyha nincs betevő falat, akkor is azt meg kell venni, akár mennyibe is kerül. És éppen most láttam egy statisztikát valamelyik nap a televízióban, hogy már a 6. osztályos gyermekeknek az 50%-a dohányzik. Van, aki titokban van, már aki szülői engedéllyel is. Nem jobb a helyzet az alkoholfogyasztással is. Már 30%-a az általános iskolás gyerekeknek legalább egyszer volt részeg. Milyen borzasztó dolgok ezek, kedves testvérek. Nem csak önmagunkat, hanem a mi szeretteinket is mérgezzük. Ugyanúgy kimondjuk az átkot, ahogy Jákob is kimondta az ő feleségére tudatlanul az átkot. Nem tudta. Ó, mi lett volna, hogyha megtalálta volna lábán nála az házisten? Bizony, meg kellett volna ölnie, mégpedig saját kezével ő feleségét, az ő gyermekeinek anyját. Mert az Isten törvénye ilyen szigorú. Sőt, hogy mit mondja? Még a lopást is. Ha valaki meglopta az Isten házának szánt adományt, annak is halállal kellett rakolnia. Sőt, még ha valaki nem tisztelte az ő atyát és annát, annak is meg kellett halnia. Írd ki az ilyet magad közül, ezt mondotta Isten az ő mózesi törvényben. Mi lenne, kedves testvére? Hogyha most ugyanolyan szigorúan venni Isten az ő törvényét, mint az Izrael életében. De a mi emberi törvényeink humánusak. Sajnos látnunk kell azt, hogy a BTK, a büntető törvénykönyv is, a bíróságok is inkább a bűnözőket védik, mint azokat az embereket, akik tisztelik a törvényt. Eltörölték a halálbüntetést. De miért? Azért, mert nem ismerik az Isten törvényét. Nem ismerik a Szentírást. Nem ölik meg a gonosztevőt, nem végzik ki. Vagy a kiszabadul, megöli ő majd azokat, akik bosszút álltak ellene. Ez a világ rendje, mert a gonosz itt van ebbe a világba, és ő cselekszi a maga dolgát, mert embergyilkos volt kezdettől fogva. De Isten nem engedte meg azt, hogy megtalálja a lábán ezt a házi bálvát. És Isten nem találja meg azoknak az embereknek sem a hazugságait, az ő házi bálványait, akik elhagyják, akik leteszik, odaviszik az Úr Jézus Krisztus keresztje alá az ő csalásaikat is. Bűnbocsánatban részesülnek. Mert nem kell meghalnia a bűn miatt egyetlen bűnösnek sem. Még a latornak sem kellett meghalni az ő rabló gyilkosságáért ott a kereszten. Még annak a latornak is megbocsátott az Úr Jézus Krisztus. Pedig az már igazán semmit sem tudott jóvá tenni abból a gonosztetből, amit elkövetett. Még csak azt sem tudta megtenni, hogy azt mondotta volna az Úr Jézusnak, hogy én követlek téged most már. Te követte. Azt mondotta az Úr Jézusnak, hogy ma velem leszel a paradicsomba. Nem kellett meghalnia.
Ez az evangélium, ez az örömüzenet, kedves testvérek, hogy nem kell meghalni. És kedves testvérek, nem tudatlanság által van most már a bűnbocsánat, hanem Isten tudatosan adta oda az ő fiát azért, hogy neked örök életed legyen, hogy ne kelljen a párhuzatba menni azért, amit elkövettél. Mind ez ideig. Sőt, hogy mondjak egy dolgot, nem csak azért bocsátott meg az Úr Jézus, amit eddig elkövettél, hanem amit ezután még el fogsz követni egy arról bűnös emberi életedben, még azért is megbocsátott. Természetes dolog, hogyha a hívő ember, a hitre jutott ember nem vétkezik, vagy igyekszik legalábbis nem vétkezni, azt azért teszi, hogy nem akar szomorúságot okozni annak, aki már meghalt az ő bűneiért. Hálából, és azért, mert szereti azt. És igyekszik azon túl megtenni mindent, hogy kedvébe járjon az ő urának, megváltójának, Jézus Krisztusnak. Vigyük magunkkal a mai ige tanítását, hogy a mi házi bálványainkat, azokat dobáljuk el, adjuk el, és azt adjuk oda a mi Urunk Jézusunknak, amit ő kér tőlünk, a mi szívünket. És kincsünk lesz a mennyben az ige szerint, mert ahol van a ti szívetek, ott van a ti kincsetek is. Amen. Köszönjük te néked, Urunk Istenünk, hogy megírattak mindezek a történetek, még az idők kezdetén, a mi tanulságunkra, hiszen te tudod nagyon jól, hogy a bűnös ember, és az ember szíve az nem változik, csak akkor, hogyha te azt újjászülöd. Légy áldott azért is, mennyi édesatyánk, hogy te a te ígéreteidet mindig beteljesíted. Köszönjük, hogy nem engedted Lábánnak, hogy megtalálja azt a házi bálványt, de nem engeded meg majd az utolsó napon a sátánnak sem, az örök vádlónak, hogy vádolja a választottakat, akik megmosták ruhájukat a bárány vérében. Urunk, azért könyörgünk te hozzád, hogy a te ígéd által világíts rá most is, ami rejtegetni valónkra, hogy azt a te ígéd világosságánál előhozzuk, és oda vigyük a bárány vére alá, hogy megtisztítson bennünket minden hamisságtól. Uram, köszönöm te néked, hogy a te lelked által most is itt voltál közöttünk. Köszönöm az ige áldott tanítását, bátorítását és feddését egyaránt. Köszönjük, hogy te megpróbálod a mi hitünket. Köszönjük, hogy megpróbáltad a mi hitünket abban is, hogy olyan időjárást adtál, amikor az emberek a kicsinyítják visszarettennek. Te tudod, hogy itt kellett lenni mi nékünk. Uram, hagyj könyörögök te hozzád közelben és távolban lévő szeretteinkért. Különösképpen azokért, akik még nem ismernek téged, akik még nem ismerték fel azt, hogy ők bűnös emberek. Világíts rá a te fényeddel az ő életükre, és hozd elő az ő bűneiket, hogy tudjanak sírni a bűneik miatt, és megbánni azt. Hadd könyörögjünk te hozzád, mennyi édesatyám, azokért, akik gyűlölnek bennünket, adjad, hogy tudjuk szeretni őket is, tőle tanult szeretettel. Könyörögjünk te hozzád a beteg testvéreinkért, adjál az ő számukra gyógyulást, hiszen te meghallgatsz minden imádságot, és a betegséget is, Urunk, a hitnek próbájához szállod. Te meg tudod gyógyítani azokat, akiket te akarsz. Legyen meg a te akaratod, Urunk Istenünk.
Hadd kényeregünk te hozzá a gyászoló testvéreinkért is. Nagyon hagyját, hogy az ő gyászukban, a te ígédben vigasztalást találjanak. Nagyon áld meg a mi életünket, és te készítsd el a mi szívünket a délutáni ige hirdetése is, ige hallgatására. Nagyon áld meg bennünket szeretteinkkel együtt. Őrizd meg bennünket a mi utazásunkban is, hiszen te velünk tudsz lenni, és parancsolsz angyalaidnak, hogy meg ne üssük lábunkat a kőben. Hallgass meg minket, Atya, Fiú, Szentlélek, Úristen. Amen. Mondjuk el az Úr Jézustól tanult imádságot. Mi Atyám, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk azoknak, akik ellenünk vétkeztek. És ne védj minket a kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, és a hatalom, és a dicsőség mindörökké. Amen. Isten tiszteltünk szerves része az adakozás, előtöbbbe helyezem az apostol intését, jobb adni, mint venni. Mindeneknek utána az Istennek békessége, mert minden ember értelmet felülhalad, meg fogja őrizni a ti szíveiteket és gondolataitokat az Úr Jézus Krisztusban. Amen. Önket elfoglaló, hallgassuk meg a hirdetéseket, testvérek.